Sziasztok! A lelkitársaknak készítek most egy videót, megnézzük, hogy áll a kapcsolatuk, mit tudhatunk meg a kapcsolatukról, és mit lehet a jövőben róla tudni, hogy vannak egymással, mit gondolnak egymásról, hogy szeretik egymást, vagy nem szeretik egymást, vagy egyáltalán mi van velük, szóval kezdjünk is bele. Úgyhogy az a kérdésem, hogy ezekről a lelkitársakról, akik most az energiája itt van, vagy akiről most tudnunk kell, nekik hogyan áll a kapcsolatuk, mit tudhatunk meg az ő kapcsolatukról, mi az, amit az ő kapcsolatukról most megtudhatunk, hogy áll az ő kapcsolatuk. Olyan, mintha, vagyis az jött közbe itt, hogy áll a báloton, nem tudom, hogy kinél, lehet, hogy mindkettejüknél, lehet, hogy csak egyikőjüknél, vagy ha ők együtt vannak. Ugye lehetséges olyan is, hogy akik együtt élnek, ők a lelkitársak, de ami itt menet közben jött, ahogy raktam ki, ez volt, hogy áll a bál. Valószínűleg abban a kapcsolatban, ahol vannak. Lehetséges, hogy ez csak az egyik félre igaz. Ugye a lelkitársak azok lehetnek nő és férfi felváltva és vegyesen és keverve, szóval itt az én értelmezésem szerint barát, anya, szülő, gyermek, mindenki lehet lelkitársi kapcsolatban, mindenféle nem keveredésével. De a lényeg az, hogy ebben a kapcsolatban most zavarok vannak, sőt, olyan, mintha mély hazugságok és mély viták lennének bent, mármint valahol, ezt most nem lehet tudni, hogy most kettejük közötte, vagy a saját meglévő kapcsolatukban, de az a lényeg, hogy úgy tűnik, hogy itt elég erős problémákat mutatnak a lapok, és akkor megkérdezem, hogy akkor itt a hamisságról mit lehet tudni. Egyes esetekben itt ez jelenthet például azt is, hogy azért vannak a viták, mert valamelyiknek függőségi problémái vannak, vagy kiderültek a hazugságok. Igen, lehet, hogy olyan is van, hogy az, akinél ez a függőségi probléma van, vagy ez a hazugságok vannak, ő a hazugságokkal próbálja leplezni azt, hogy milyen vágyai vannak ő neki valójában, hogy mi az, amit ő igazából szeretne, és nem az, amit igazából szeretne, amit a világnak is, vagy a kapcsolatának, vagy a családjának mutat. Tehát, hogy akár az is lehet, hogy erre fény derül, vagy az is lehet, hogy ő már nem tud, vagy igen, tehát hogy nem tud már hazudni róla. Vannak olyan energiák, elérkezik az ember gyakran, amikor a lelki útját, vagy az élet feladatába bele kell állni, mert már elérkezett az ideje, és nem akart korábban, tehát a komfortzónájából nem akar kilépni, akkor vannak olyan szituációk, hogy így belekényszeríti az élet, és valahogy így feszíti belülről, és már nem akar, és nem tud tovább hazudni, és azt érzi, hogy elege volt ebből az egész hazugságból, amit őtőle elvárnak, és hagyják őt végre a vágyai szerint élni, hagyják őt megélni azt a vágyakat, amit ő szeretne, és ez a vitáknak az eredete, az lehet egy ilyen állapot, amikor ő például valamelyik, tehát lehet az a nő is, de a férfi is, tehát bárki lehet az, amikor azt mondja, hogy elég volt, már nem akarok többet hazudni, már nem akarok többet függeni, már mindent bevállalok, csak hagyjanak békén. Szóval ez az állapot, amikor azt a megelőző állapot, amikor eljut az ember oda, hogy akkor legyen meg a te akaratod, Uram. Sokszor el kell jutnunk idáig, hogy ezt így kimondjuk, pedig lehetne mondjuk előbb is változtatni, de
ilyenek vagyunk. Én most magamból indulok ki, tehát én ezt ugyanígy elkövettem és végigcsináltam. Onnan tudom, hogy ezek így működnek, és nem is egyszer, szóval. No, de akkor megnézzük azt, hogy mi a szerencsétlenség, miért ilyen rossznak tűnő ez a kapcsolat. Hát egyrészt azért, mert a felek között nincs meg az a elköteleződés, vagy legalábbis már a lelki elköteleződés nincs meg. Tehát olyan, hogy együtt vannak, de mégsem. Tehát egy ilyen látszatkapcsolatot mutatnak ezek. Tehát maga a kapcsolat az már olyan, és lehet, hogy csak ezek a megszokások éltették, vagy éltetik még, ahol az egyik félnek már elege van ebből, és tulajdonképpen, ahogy itt látjátok, ez nálam az égiek támogatását is jelenti, tehát, hogy amit az előbb mondtam, hogy eljut egy olyan pontra, amikor annyira feszítik ezek a belső energiák, a lelki nyomás akkora rajta, hogy azt mondja, hogy elég volt a hazugságból, és akkor kitállal, vagy úgy csinál, hogy kiderüljön, vagy az égiek segítenek, hogy kiderüljenek a hazugságok, és ebből balhé van. És erre mondtam, hogy állabál. És még a lelkészre is kérnék szépen, hogy arról mit tudhatunk meg. Hát igen. Tehát itt határozottan azt mutatják, amit az előbb is mondtam, hogy valakinek az otthonában ilyen hirtelen, mély lelki átalakulások vannak, és ilyen váratlan események, amelyek ezeket kiváltják, vagy generálják, és kiderülnek. Jó, hát akkor megnézzük, hogy megtudhatunk-e erről közelebbet, hogy kinél van ez, vagy minél van ez, vagy hogyan történik. Vagy egymással kapcsolatban van-e, úgyhogy azt kérdezem most, hogy ezek a lelkitársak mit gondolnak egymásról, hogyan gondolkodnak ők egymásról, mit gondol a nő a férfiről, akit itt jelölnek a lapok, de azt mondtam, nálatok úgy van, ahogy ti nektek jó. Tehát mit gondol a nő az ő lelkitársáról? 2 lapot kérnék szépen, mit gondol róla? Milyen gondolatai vannak vele kapcsolatban? És a férfi mit gondol a nőről? Hát a nő szerint a férfi az eléggé megbízhatatlan. Nem lehet kiszámítani azt, hogy mikor jön-e, csinálja-e, amit megígért. Szóval, hogy olyan bizonytalan vele kapcsolatban minden. És akkor a bíróra kérnék szépen még. És a váratlan örömre is. Tehát amit mondtam, hogy még a beszélgetés szintjén is lehet, hogy amit megbeszélnek még, az sem mindig tartja be, tehát ott is a bizonytalanság nyilvánul meg a szomorúsággal együtt, hogy konkrétan még egy beszélgetés sem úgy érzi a női fél, akit a női fél itt jelöl, hogy még egy beszélgetés erejéig sem lehet megbízni ebben a lelkitársában, és amit nyújt, az pedig lehet, hogy távolság van közöttük, de így sem elég. Tehát, hogy még hogyha ezt figyelembe veszi a távolságot, vagy a nehézségeket, még ez sem üti meg azt a mércét, amit a női fél szeretne. A férfi viszont azt gondolja a női párjáról, hogy szeretne többet találkozni, szeretne egy stabilabb kapcsolatot vele, amiben úgy látom nem is téved, mert a másik meg pont ezt hiányolja, de akkor megkérdezzük, hogy mit tudhatunk meg itt a látogatásról.
és a házasságról. Oké. Szóval nem csak egy stabilabb kapcsolatot, hanem érzelmekkel megtöltött kapcsolatot szeretne, így gondolja a férfi, és úgy elképzelhető, hogy jól gondolja. És még azt is gondolja a nőről, hogy valójában nem titkos kapcsolatot szeretne, hanem egy felvállalt, igencsak elkötelezett kapcsolatra vágyik, és én nem vagyok benne biztos, hogy ebben téved. Sokkal inkább azt gondolom, hogy igaza van ennek a férfivel jelölt személynek, hogy a párja, itt a lelkitársa, az valóban ilyen gondolatokat rejteget magában, bár ugye az előbb nem azt kérdeztük, hogy ő mit rejteget, hanem azt, hogy a férfiről mit gondol, ott viszont az van, hogy szerintem megbízhatatlan a férfi, legalábbis a pillanatnyi helyzetet tekintve. No hát, ha ez így van, akkor az előbb, ami kijött, hogy áll otthon, akkor lehetséges, hogy vagy kettejüknél áll, és még mindig nem derült ki, hogy ezt mondjuk például a női fél a másiknak a tudomására hozza, és ezért áll a bál, vagy pedig a férfinál áll a bál mondjuk otthon, és ezért látja a nő megbízhatatlannak, mert a férfi nem tud ebben a kapcsolódásban úgy helytállni, ahogy mondjuk tenni egyébként, mert hogy minden energiája ott a másikban elmegy, mert ott meg azt láttuk, hogy a vágyaira szeretne fókuszálni, és már elege van a hazugságokból, úgyhogy még ez a verzió is játszik bizonyos esetekben. Persze, aki nézi közületek, nektek kell tudni, hogy melyik igaz rátok. No, és akkor megnézzük, hogy mit éreznek ők egymás iránt. Tehát mit érez a női lelkitársa férfi iránt. Kettőt kérnék szépen, hogy mit érez a nő a férfi iránt. És a férfi mit érez a nő iránt. Hát a nő részéről úgy látom, hogy nagyon erősödik az érzései, egyre erősebbé válik, mondhatnám így, hogy már túlzottan ragaszkodik ehhez a kapcsolathoz, és akkor az utazásra kérnék még pluszban. És a hamisságra is kérek. És itt jelent meg az, amit az előbb a férfinál láttunk, hogy ő ezt gondolja, hogy a női fél részéről ott van a vágy egy új szakaszkezdésre, egy új kezdésre, egy újfajta megélésre, ahol már nem titkos a kapcsolat, hanem felvállalt, és ezt ráadásul duplán mutatják, mert ez is azt jelenti, hogy egy felvállalt új szakaszra szeretné, hogyha változnának a dolgok, és itt is a nagy átalakulást szeretné megélni, hogy már ne legyen a távolság közöttük, hanem valódi kapcsolat alakuljon ki. Tehát azt látszik, hogy itt az előbb a férfinak a gondolatai elég jól tükrözték a női léleknek a dolgait, és a férfi részéről pedig azt látjuk, hogy nála megjelent a nő, mint ugye nálam ilyenkor az özvegyasszony a női szemétnek a másik lapját jelenti, de azt is mutatják, hogy ő rengeteg akadályt él meg azzal kapcsolatosan, hogy ő az érzéseit felé ki tudná nyilvánítani, és megkérdezzük akkor, hogy mit tudhatunk meg az özvegyasszonyról, hogy milyen érzések vannak benne.
a női társával kapcsolatban milyen érzései vannak. Igen, ezt gondoltam, hogy nagyon-nagyon erős vágyak vannak iránta. Egyre fokozódó vágyakozással van a női társa iránt, és akkor milyen nehézségek vannak, amivel a férfi küzd. Tudja, hogy szomorúvá teszi ezt a társát, viszont úgy tűnik, hogy nála vannak otthon, amit az előbb is mondtam, nála vannak otthon ezek olyan beszélgetések, amelyek nem segítik elő a kettejük kapcsolatának a fejlődését, vagy azt nehezítik, mint ahogy itt mutatják a lapok, és lehetséges, hogy akár otthon is elszomoríthat egy valakit, de akár az is lehet, hogy ezt a női társát szomorítja el a dolgok jelenlegi alakulása. És itt végig megerősítette, tehát itt ismét megerősítették azt, hogy amit az első kérdésnél kérdeztem, vagy láttunk, hogy a férfiben nagyon erős vágy van felé, a társa felé, és lehetséges, hogy ez az, amit már úgy gondolja, hogy ő ebbe szeretné tenni az energiáját, és nem a sok hazugságba, amit eddig élt. Ez simán lehetséges a jelenlegi körbevevő energiáktól, körülöttünk levő energiáktól, egyszerre akartam a két szót mondani. Simán lehet annak is az eredménye, hogy az égiek úgymond döntési helyzetbe kényszerítenek bennünket, hogy döntenünk kell, hogy most akkor mit csinálunk, beleállunk-e az életfeladatunkba, és éljük azt az életet, amit előre meg van írva nekünk, vagy még mindig ellenkezünk, és amit mondtam, ez a nyomás, ez nagyon érezhető itt a férfi részéről. De megnézzük, hogy hogyan alakul ez a kapcsolat a következő 1-2 hétben, mit tudhatunk meg, hogy hová fejlődik ez, mert hogy itt vannak ám erőteljes energiák, az úgy tűnik, hogyan változik ez a kapcsolat? A nézők egy részénél azt hiszem, hogy egy új szakasz előtt állnak, amelyikben már átalakulnak ezek a találkázak, átalakulnak ezek az eddigi megélések, megtapasztalások, és talán elindul egy olyan irány, ami a reményeikkel sokkal jobban összhangban van, mint ahogy korábban volt, bár még nem azt jelenti, hogy mondjuk összeköltözés, meg összebútorozás következik, megmaradt továbbra is, úgy tűnik nekem a távolság, viszont sokkal inkább, ez az új szakasz sokkal inkább harmonizál a vágyakkal és a reményekkel, mint ahogy eddig volt. De akkor megnézzük, hogy mit tudhatunk meg a látogatásról. Mi az, amit a látogatásról megtudhatunk? És a halálra is kérnék szépen. Hát mert itt a férfi ugye nagyon-nagyon sokat gondolkodik azon, hogy szeretné látni, bízik abban, hogy lehetősége is adódik, és itt azért kérdeztem rá a halálra is, mert ugye ott azt látom, hogy ő a sorsban bízik, hogy kap rá lehetőséget, és itt megkérdeztem, hogy itt is, hogy mit tudhatunk meg, és itt is azt mutatja, hogy bár változik a hozzáállása,
ehhez a kapcsolathoz, de itt még inkább megerősítik azt, hogy nagyon bízik abban, hogy az élet végre támogatja őt. És itt ez érdekes fordulat, azzal egybe, amit az elején mondtam, hogy lehet, hogy eddig ő egy, hát nem mindig igazat mondó valaki volt, vagy esetleg függőségekkel volt, de itt most olyan, mint hogyha ő ebben a pozitív változásban nagyon elkezdene bízni, és az életünk alakulását gyakran halljuk azt, hogy mi magunk alakítjuk, és nem tudjuk el se képzelni, hogy hogyan alakíthatnánk, amikor arról beszélünk, hogy mit szeretnénk, na de mit érzünk belül. És ez a lényeg, mert az érzelmek azok nagyobb erővel bírnak, és itt azt látjuk, hogy ő már belül vannak ez a remény, és nem az látszik, hogy ő még bosszús, nem az látszik, hogy hazudik, nem az látszik, hogy ő milyen negatív lapok jönnek itt elő az ő belső energiáit tekintve, hanem ez a végtelen hit abban, hogy az égiek őt támogatják, és ez az, amivel a saját életünket tudjuk teremteni, így lehet átfordítani tulajdonképpen mindenkinek a saját nehézségeit, megéléseit. És akkor kérnék szépen itt a reményre, hogy mit tudhatunk meg. Igen, itt ez az, amit az előbb is mondtam, hogy lehet arról beszélni, hogy mennyi akadály van az életünkben, de akkor pont ezt is fogjuk sokszorozni, meg lehet arról beszélni, hogy tudom, hogy végre már megérdemlem azt, hogy jó történjen velem, és a rosszat most már magam mögött hagyom, pont. Tehát, hogy most már a jóról beszélek, hogy ezentúl mindig jó dolog történik velem, és nem rettegek közben, hogy de mégis, hogyha mi van akkor, mert azzal pont azt vonzom be. Itt erről van szó, hogy egyre kevésbé törődik azzal, vagy törődnek azzal, hogy mi az, ami akadályozó tényező, mi az, ami nehézség van, tehát, és ezt nem is nagyon kommunikálják ki, és ez a lényeg benne, hogy nem arra kell helyezni a fókuszt, mert amire a fókuszunk van, amire koncentrálunk, amire figyelünk, az valósul meg. És itt a katonatisztre kérnék szépen még. És ismét a vágygyakorlás jött ki a férfinál, bár csak titokban teszi még ezt meg, és még, mint mondtam, nem nagyon lesz itt közeledés, mármint fizikailag, de a belsejében ez a vágy, ez egyre erősödik, és az, hogy a vágyait szeretné követni, ez meg itt nyilvánul meg, és azt hiszem, hogy ez nagyon jó, hogyha valaki olyan, tehát hogyha úgy nézitek, hogy vártok arra, hogy mikor fordul jobbra a sorsotok, akkor, ahogy elmondtam, ez szerint lehet segíteni nektek is rajta, a másik személy is, és látjuk, hogy nagyon sok esetben, azt hiszem, az itt lévőknél sok esetben a másik személy is kezdi felismerni, hogy nem a rosszra fókuszálok, hanem arra, hogy én mit szeretnék, és akkor ez lesz a döntő ahhoz, hogy változzanak és forduljanak a dolgok, és mint láttuk, azért jönnek majd égi segítségben ként energiák is. Én remélem, hogy nagyon sok mindenkivel harmonizál ez, vagy nagyon sok mindenkinek az életében ez következik, mert ez egy nagyon szép energia, és köszönöm, hogyha itt voltok és megnézitek a videót, ha megírjátok, hogy mit gondoltok, hogy gondoljátok, de hogyha csak nézitek, az is nagyon jó, úgyhogy köszönöm, és mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!